testre szabott menetes orsók és anyák megerőltető alkalmazásokhoz. Nagy, komplex, masszív és precíz. Bornemann Gewinde Technik. Globális partnere és szakértője egyedi megoldásokhoz, kompromisszumok nélkül. Bornemann. Ipari tökéletesség Németország szívéből. Dinamikus csapat, amely testre szabott menetes alkatrészeket szállít ügyfeleinek világszerte. Cégünk egy harmadik generációs családi vállalkozás. Jelszavunk a partnerség, a stabilitás és a fenntarthatóság. A hagyomány az alap, amelyre a jövő intelligens megoldásait építjük. A Bornemann újítókból és problémamegoldókból áll. Egzotikus anyagokból is, lásd Inconel, Super Duplex, titán vagy nem mágneses acél. Testre szabott menetes alkatrészeink ott használatosak, ahol a minőség, pontosság és biztonság a fő. A szélerőműveknél és a nukleáris technológiában, a tengerfenéken és a világűrben, az olajkitermelésben és a legmodernebb orvosi technológiákban. Neves kutatópartnerekkel együtt folyamatosan fejlesztünk és javítunk, egy okos csapat az okos megoldásokért. Érzékelős meneteink védenek a túlterhelés ellen, észlelik a kopást és fokozzák a biztonságot. A mikroszerkezetű felületek bizonyított és verhetetlen tartóságot nyújtanak. Családi vállalkozásként tudjuk, hogy a Bornemannál minden az emberekről szól, olyan emberekről, akik elkötelezettek amellett, hogy a jövőben is megbízható partnerek legyünk ügyfeleink legnagyobb igényű alkalmazásai kapcsán. Bornemann. Szenvedélyünk a pontosság.